és az utolsó kérésemet pedig szó szerint szeretném felolvasni, mert ez is a közösségi média ugye nagy előnye, ahol tulajdonképpen írásba kapta az egész képviselő testület a kérdést, hogy a Lehel utcán is volt egy útjavítás, amivel nagyon-nagyon nem voltak megelégedve a lakosok, és tulajdonképpen az volt a kérdés, hogy ki rendelte meg ezt, ki vette át, és ez mennyibe került ennek az útnak a javítása, mert hogy minőségileg nagyon nem elfogadható. Köszönöm szépen. Én is láttam a közösségi médiában a Lehel utcát, és a körzetemhez is tartozik. Ugye, és engem fel is háborított, megmondom őszintén, újra egy szakmaiatlan és én nem mondom, jó indulatúnak semmiképp nem nevezhető felvetés volt. Alapvetően azért a közfoglalkoztatási programban az utakattól eltekintve is azért szép eredményeket tudtunk elérni, és azért egy jelentős értékteremtés zajlik. Az aszfaltozás tekintetében immár 12 éve annak, hogy a település belterületi utait nyáron meleg aszfalttal, hűvösebb időben hideg aszfalttal lehetőségeimhez mérten igyekszünk javítani. Ezek lakossági bejelentések és lakossági felmérések alapján történnek, megvizsgálásra kerül, hogy melyik útszakaszok azok, amik betervezésre kerülhetnek, és elkezdjük a munkát. A 2023-as közfoglalkoztatási pályázatban 480 négyzetméter aszfaltozás, kátyúzás került betervezésre. Jelenleg a közfoglalkoztatotti dolgozókkal 300 négyzetméter kátyúzása el is készült. Az érintett Lehel utcán én személyesen is megnéztem, és kértem dokumentációt is. És tulajdonképpen arról van szó, hogy mindenki értse, az útnak egy 3 méteres hosszában leszakadt az oldala konkrétan. Ezt én sem vagyok szakember, de vettem a fáradtságot és megkérdeztem. Ezt nyilván ki kell egészíteni, azt a leszakadt részt, és ami a szépségét okozhatná az, hogy megvágják az út szélét, az ebben az esetben nem javasolt a műszaki emberek által, mert hogy annál könnyebben törik. Nyilvánvalóan rosszabbul néz ki, de sokkal hasznosabb az, hogyha ilyen eldolgozatlanul húzzák le, és nem egy elvágott szélt kapnak. Egyébként én jeleztem a televíziónak, hogy ahogy terveztem én is erről beszélni, és most kértem tőlük, hogy mivel nem élő adásban vagyunk, hanem felvételről fog menni, hogy vágjanak be olyan képeket, amiket én összeszedek, hogy milyen minőségben történnek ezek az útfelújítások. És kikérem magamnak a szakmaiatlan hozzáállásokat, nem is magamnak, képviselőként, közökképviselőként magamnak, de leginkább a közfoglalkoztatási csoport vezetőjének nevében és minden közfoglalkoztatási dolgozó nevében, hiszen a legjobb tudásunk szerint igyekszünk ezeket, és igenis jó minőségben készülnek ezek az útjavítások el. De személyesen fogok minden ilyet ellenőrizni továbbra is. Minden esetre azért folytatjuk ezeket a kátyúzásokat. Az elkövetkezendő időszakban az Újház-helyi városrészen, a Pázsita, Róka, Livion és az Esztádi utcán, Tarkálmán utcán, a Móricz Zsigmond utcán, illetve az Irányi és a utcán is lesznek ilyen